Sziasztok, Váradi Dóri vagyok, ez pedig a bemutatkozó kisfilmem. Fontosnak tartom azt elmondani magamról, hogy egy nyitott, kommunikatív, érdeklődő lány vagyok, akinek nagyon fontos az, hogy mindig új feladatokat, illetve kihívásokat keressen magának az életben, és úgy gondolom, hogy műsorvezetőnek lenni elég nagy kihívás, hogy kipróbáljam benne magam. Most pedig itt vagyunk a keleti pályaudvaron, mert arra gondoltam, hogy a legjobb fajta bemutatkozás az lenne, hogyha megszólítanék pár embert, és megkérdezném őket a terveikről a nyárral kapcsolatban, hogy hova is fognak menni, illetve megkérdezzem őket az udvarlási szokásaikról, melyet remélhetőleg ezen a kis kacsán fognak nekünk majd bemutatni. Mik a tervek a nyárra, hova mentek, fesztivál, barátokkal? Fesztivál minden mértékben, főleg a Szándra készülünk, valószínűleg Szigetre. Haverokkal az azt tervezzük, hogy lemegyünk Balatonra. Megikám, megyek partfesztiválra, a barátaimmal kiveszek egy házat, és nagyon jót fogok bulizni. Van itt egy kis kacsánk, és mondjuk neki milyen szép dolgokat mondanál, hogy meghódítsd ez magadnak. Szia! Szép a színed. De tényleg szép. De oly sárga vagy, oly gyönyörű, oly kis hápogós, és hát ilyenek tudod, ahogy szokták. Olyan szép sárga kiskacsa vagy, és nagyon tetszik a csőröd, és szép a szemed is igazából. Szép a csőröd. Nem tudom. Nos, ennyi lett volna, remélem elnyerte tetszéseteket, sziasztok!